A coach folyamatok során ügyfelünk gyakran jut felismerésekre, legyenek azok kisebb vagy nagyobb jelentőségűek, melyek idővel mutatják meg valódi horderejüket. A coachnak azonban arra is figyelnie kell, hogy a megélések vagy felismerések ne csak szertefoszló pillanatnyi élményt adjanak, hanem tudatosan bevésődjenek. Így a korábban utólag realizált frusztráló szokások átalakulnak megfogalmazható vágyakká. Mert az ügyfél önmagáról alkotott homályos negatív képe kitisztul. Az alacsony önbizalom vagy rossz önkép, a nem megfelelő kommunikáció, az önszabotázs, a kötődési minták, a bűntudatkeltés, a függőségi viszonyok, határtartás, a káros vagy bosszantó szokások viszonylag gyorsan felszínre kerülnek. Az ügyfelet jellemzően energizálja, amikor rátalál valamire, ami eddig nyomasztotta, de nem találta meg rá a megoldást. A coach szerepe és felelőssége továbbá abban áll, hogy amikor felszínre kerül egy-egy ilyen tulajdonság vagy minta, az ügyfél döntsön róla, mit kezd vele. A coach pedig eszközöket kínál a változtatás elindításához, majd támogatja az ügyfelet abban, hogy kitartóan dolgozzon rajta, és következetesen mérje a fejlődést. A tartós változáshoz elengedhetetlen a kitartás, mert a változás félelmet és szorongást válthat ki, hiszen az ismeretlentől való félelem természetes. Agyunk, testünk, érzéseink, cselekvésünk és reakcióink szorosan összefonódnak, ezért fel kell ismerni a függőségi viszonyokat. Az új élet utáni vágy erősebb kell legyen, mint amennyire a régi szokások kényelmesek. A régi sémák tudatosítása segít megérteni, miért fontos a változás. Ha észrevetted magadon, hogy szívesen meghallgatsz másokat, és képes vagy hatni a környezetedre, akkor tanulj tovább, mert az önmegvalósítás az egyik legeredményesebb módja az önbecsülés fejlesztésének, és hogy magasabb szintű életminőséghez juttasd a jövőbeli ügyfeleidet.